виде. Поехали! Sziasztok! Pár héttel ezelőtt, ugye, mert az már volt egy jó ideje, voltam Mondokonon, és nem igazán volt időm azóta megcsinálni ezt a videót, mert elég sok a dolgom, főleg úgy, hogy hamarosan ballagok, na mindegy. Viszont itt van egy kis ízelítő, vagy hát egy ilyen gyors kis montás, hogy milyen volt a Mondokon, mit csináltam, mert felvettem egy csomó videót, így a tavaszi 2025-ös Mondokonról, hogy én mit csináltam, Réka mit csinált, mert amúgy együtt mentünk. Ezt fogjátok most látni undorító módon összevágva. Kezdjük! Na most ugye itt már az első éjszakán csináltam egy videót, vagy hát így nem az első éjszakán, hanem a Mondokon előtti éjszakán csináltam egy videót, ahol már nagyon izgatott voltam, de azért próbáltam aludni, hogy minél hamarabb reggel legyen. A szüleim vittek fel Pestre, igazából szerencsére kocsival, úgyhogy nem kellett vonatoznunk, és másnap reggel elmentünk Rékáért, összeszedtük őt is, és indultunk fel Pestre, és kezdődhetett a 2025-ös tavaszi Mondokon. Sziasztok, ez... azt a kurva nekik. Sziasztok, ez este a Mondokon előtt. Igen, itt fekszem in my ágy. Éppen... most pirosok, juhu. Szóval... hogy nem világít semmi led, vagy ilyesmi. Konkrétan nem tudom, csak fény. Szóval itt fekszek, az halálra unom magam, tiktokozok már másfél órája, most éppen filmet nézek. Jelenlegi pillanatban a Texasi láncfűrészes mészárlás 2003-as remake-ét, jó, sziasztok. Halálra unom magam. Hónap reggel talai. Ciao. Yeah, kamion. Hallod, Réka? Lakatos Alinak mikor lesz ilyen menő kamionja? Vagány. Benn vagyunk, emberek. Bejutottunk. Réka, vélemény? Szia! Időközben találkoztunk Owen McKendryvel is. Sziasztok, emberek, nem tudom mennyire lehet hallani, itt van Rékucicson is. Köszönjék! Sziasztok! Jó hangosabban köszönjék! Geci, találkoztam Owennel, ilyen nincs, baszki. Owen kibaszott McKendryvel találkoztunk, és kezet fogott velem, és instant orgazmus, vágod? Legvagányabb Mondokon momentumok, ilyen feedbe, érted? Ilyen feedbe jelentem meg a király előtt, bazeg, haspólóba. Hell yeah! Azért figyeljétek, tehát, hogy ez már azért vagány, ez Milano Gino, ez Ciao Ragazzo. Így van. Réka itt megmondja a tutiságokat. Nagyon vagány. Miau, köcsög. Most ki az a puszi? Veszik ki az a puci? Én vagyok itt az egyetlen a puci, megértettek. Nedves álmaidban vagy. Milyen nedves álm? Te vagy a nedves álmaimban, Bró, miről beszélsz? Mi van? Mi van? Nye. Sziasztok! Sziasztok! Nekócsán lettem. Réka, te mit gangsterkedsz? Beleállt
A lábamba ez a szar. Szerencsétlen lábacskán. Na szóval emberek, most itt vége a mondokonnak, vagy hát lassan jönnek értem anyumék, meg ide a szerencsétlenségért is, akinek nem mutassuk a fejét, de ilyen a cosplay. Mutassák cosplayt, nagyon kawaii. Szereztünk addig egy barátot, neki szintén nem mutassuk a fejét. Igen. Nagyon szubcsiságos volt, vettem egy csomó fasságot. A gyűjtött milyen csöcs? Mi van? Elköltöttem a gyűjtött pénzem nagy részét, mert vettem ilyen fasságokat, meg egy macskás hajpántot. A Réka vett egy ilyet, és én vettem egy ilyen cinnamon rollos. Ne szurkodjad az oldalamat, Jonathan! Vettem body pillow-t, amit most nem mutatok, mert 18 pluszos, de nagyon. Ja, úgyhogy ez van. Mindjárt megy. Ne szurkodjál már, Réka, mert komolyan mondom, este mik fognak történni. Na, szóval így van. Hát ugye a Gruppensex. Szóval vége a konnak, sziasztok, majd még este egy bejelentőt csinálok. Nem a szoba előtt, anyába, mit csinálsz? Mi van? Sziasztok emberek, itt vagyunk, tudja faszom hol, valami random Tesco parkolóba. Réka, kérlek jelents. Neki megint nem mutassuk az arcát, mert szegény. Nem mutassuk. Mit is mondod? Nem tudom már. De figyeljetek, milyen extrém helyeken vagyunk, tehát azért Lakatos Ali mikor lesz ilyen extrém helyeken? Itt ilyen Euronics, ilyenek vannak, meg Tesco, azért Lakatos Ali. A Lakatos Ali mikor lesz ilyen helyeken? Réka, nyilatkozzál. Vaffanculo, due cappuccino, bocsika drága, tudod ez üzlet, Milano Gino. Azért Lakatos Alinak mikor lesz pakett automatája, vagy mi a rák az? Tablet. Lakatos Alinak mikor lesz ilyen amúgy? A faszodat beraktad? Beraktam a faszom. Hova? Szerintem a Dávid volt. Ez a maffia. Na minden, és menjünk le Balatonra. És ott... Miért nyaltál bele a mikrofonba? Téged nyallak beléd mindjárt, te. Mi van? Ilyeneket mondd már, megint érted itt a Gábor. Te földi nyalandó. Földi nyalandó? Oké, de Balatonra is küldök meg, most meg nyaralóba. Ott folytatjuk a gangsterkodást ezzel a kis... Nem tudom. Amúgy nézzétek már, milyen basszó nyaklánca van. Most mit? A nyakláncodat, bro! Tehát, hogy... Figyeljétek, milyen basszó nyaklánca van. Ez szexi. Az szexi? Hát igen. Hát igen. Meg a basszó parkikészli. Meg azért a professzionális újazó készülékei. Mi van? Na mindegy, majd Balatonról jelentek, csá! Sziasztok emberkeim! Ma szintén ugyanebben a fitbe vagyok, mert nincsen más ruhám. Réka ma ilyen sima, ma ilyen emós fitbe van, mert ő ilyen scena, és Dinnyi Szikszó iszik. Én lime-os, pepsi-s és szaríze van. Csinálj taste-tesztet. Hát jó szar. Jó szar? Nem, sima rossz íze van felé. Nem, rossz íze van. Cevás, papírzsebkendő. És mi a faszért? Itt van egy tető. Mi ez? Hát nem tudom, de ez egy dizájnbeli katasztrófa. Igen. Ahogy emberek, most vége van mondokonnak, már másnap van egyébként. Most jelenlegi pillanatban Balatonon tartózkodunk. Azon belül nem mondom el, hogy hol, mert jöttek és így elpedofilkodtok. De ja, vége van mondokonnak, most egy pár óra is megyünk haza-vissza abba a bizonyos városba, amit úgy hívnak, hogy Kiskunmalsa, amúgy nem ott lakunk, de mindegy. Tehát Éka, mondj valami humorosat.
Mi van? Nagyon ronda. Ki? Hát mondjuk ebben nem tévedsz, ez tényleg kurva ronda. Nézzétek, milyen taknyos punk logó. A taknyos punk az együttesem neve, amit én alapítottam. Most viccen kívül tényleg. Ez meg Picsa. Picsa. Ezeket én dravingoltam fel a cipőjére. Szia Réka! Integess a kamerába. Jó. Ilyen anyukák, akik kényszerítik a gyereküket ilyen random Facebook videóban. Integes a kamerába. Jó! Milyen bilincsed van, mutasd. Mit kell tudni róla? Hát ez egy bilincs, amit így ki tudsz ízni, hogy itt lenyomod ezt a szart. Tehát, hogy itt ezt így lenyomod, és akkor így kízed, és akkor le van jöve. Aha. És akkor az így, és akkor itt így azt tudod izélni. És akkor ilyen plusz vagy ilyen eszmás, ilyen nem tudom. Ilyen szexi. Ebbe szerinted belefér az Aladárnak a pöcse? Nem. És a Gino-nak? Aladár csaj. És a Gino-nak? A Gino-nak biztos. Oké. Ezzel a mondattal... Jó, hát a Gino az gangster, hogy ezzel a mondattal így be is fejezzél ezt a videó beköszöntőt, majd még csinálok. Szóval így... Kintem meg, hogy tudod bele bilincselni. Igazából kb. Ennyi lett volna a Mondokon összes videóm. Pár dolog így, amiket vettem, ugye ez a Cinnamon-rollos kis ücsi, aminek megtartottam a dobozát, ugye ez a cicás hajpánt, bár ezt láttátok rajtam. Egy body pillow, amit most nem mutatok meg, mert nincs kedvem felállni. Nem tudom, megvan-e valakinek ő Runa Shirakawa, az Our Dating Story, vagy az Our Love Story, vagy Dating Story, na mindegy, The Inexperienced You and the Experienced Me, vagy nem? The Experienced You and the Inexperienced Me, igen. Az egyik legjobb romantikus anime, amit valaha láttam, tehát nagyon tetszett. Belőle a főkarakter, meg megvettem a Fragrant Flower Blooms with Dignity-nek a mangáját. Ez még nem jött ki rendesen animébe, az majd valamikor júniusban vagy júliusban jön ki. Megvettem itt egy tök aranyos egérpadot, ilyen cicalányos, de azt sem nagyon mutathatom meg YouTube-on. Meg van body pillow, megvettem egy-két ilyen... ezeket az akril kis figurákat, amiket így rá lehet rakni táskára, meg kulcstartóra. Én így összegzésben elég hálás ők így szüleimnek is, hogy el tudtak vinni, meg fasza volt így a Mondokon, meg ilyenek, szóval tök jó volt, én nagyon élveztem, Réka is, vettünk egy csomó szart, kurva drága volt minden, de rohadt drága volt minden. Megyünk össze is, ami lehet abból is csinálok majd egy ilyen kis összegző videót, hogy milyen volt. Nekem tökre tetszett. Menjetek el ti is, amúgy szerintem tök jó szórakozás, meg nem csak anime szarok voltak ott, hanem volt ott egy csomó altember, tehát punkok, nem tudom, gótok, metalheadek. Ja, meg megrúgdostak másnap egy pedofilt. Acélbetétes bakancsal, úgyhogy az mondjuk pozitív. Na mindegy. Megyünk ősszel is akkor. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek. Ha tetszett, iratkozzatok fel. Sziasztok!